І знову вітання линуть до суп Дюли, який 8 вересня святкує 83-й рік з дня народження та 58 років спільного подружнього життя з дружиною Еммою. Цих двох дорогих людей вітає дочка Єлізавета з чоловіком, онуки Котиця та Шоніко, правнук Корчико. Від усієї душі бажаємо вам міцного здоров'я, на багато років життя, успіхів, родинного щастя та добробуту, прихильності фортуни та здійснення всіх ваших задумів. Тож нехай кожен ваш день наповниться найважливішими словами, які зігріватимуть вам душу. Принесуть тепло. З ним народженням, дідусю! Не рахуйте сьогодні роки. Порахуйте ви краще усмішки. Порахайте дні і веселі, і сумні, як сторінки хорошої книжки. Хай багато сьогодні ще весен та зим, злине в радості, мирі та в спокої. Хай ще довго сяє ваша зірка вгорі, дні минають у щасті та любові. Ми всі даруємо без вагань букет святкових побажань, щоб настрій був співати пісень, щоб світлим був ваш кожен день. Szóbb Gyula szeptember 8-án ünnepli 83. születésnapját, és feleségével Emmával ünneplik 58. házassági évfordulójukat. Ez alkalomból köszöntik őket lányuk és vejük, unokáik Katica és Sanyika, dédunokájuk Karcsika. Kívánok számukra még erőt, egészséget. Fogadd el szívem köszöntő szavát, hogy veled ünnepelhessük születésed napját. Isten adjon még legalább 100 évet, erőben, egészségben tartson meg téged. Boldog születésnapot! Az én jó apámnál nincs jobb a világon. Hiába keresném, párját nem találom. Mikor rá gondolok, mintha róla szól. Szívemben egy szép dal, egy gyönyörű óta. Az én jó apámnak nincsen rossz barátja, nincsen szenvedélye, boldog a családja. Várod éjjel nappal, de már alig várja. Mikor a gyermekét karjaiba szárja. Tudom, édesapám, sok bajod volt véle, mégis milyen sokat tettél eddig értem. Hát nélküled nem volna az életem észén. Azt kívánom néked, hogy nagyon soká éljél még. Nélküled nem volna az életem észén. Azt kívánom néked, hogy nagyon soká élj még. Csak játszik vélem.
szívemben, hogy a szívem titkon miért vészi. Az álmatlan bús éjszakán én cukogom én. Vágyom a csókod után, adhatod már más. Nem is hiszem soha többé hazug mosolygásnak. Már sohasem hittem volna, nem fájna most semmi. Nem kocogna, nem mutogna újjal én rá senki. Egész falu rajtam kocog, újjal mutat én. Mert akit én szerettem, elraboltál csalfán. A hegedén muzsika szól, rabolták el. Azt hallottam más legényen, mész az esküvőre. Elmegyek az esküvőre, talpig feketébe. Megállok én a templom, egyik szövletében. Tétre hullva, leborulva, a Jóisten kérem, hogy aki emelem a poharamat, hadd igyom belőle. Bánatomat beleöntő a cigány szedébe. Jó bor mellé, cigány mellé szeretnék meghalni. Utánam a temetőbe, ne járjon ki senki. Te gyere ki a temetőbe, ne félj ott a megszólástól, ott már nem beszélnek. Kint a csöndes temetőnek,
nincs bosszú, nincs páros. Simogasd meg a fejfámat, s mindent megbocsátok. Az utolsó kívánságot ne tagadd meg tőled, hisz a nap is vissza neki, olykor lemenő. Nem voltam én falu rosszabb, egy a hibám még.